Na, tényleg nagy szeretettel üdvözlök mindenkit, én Meiner Senyei Tibor vagyok, költő, író, méhész és polaroiddal fotózó emberke, és itt egy olyan különleges kiállításon vagyunk, a harmadik olyan különleges kiállításon, ahol a Magyarországi Polaroid Workshop alapító tagjainak a képeit láthatják. Mindegyiküket meg fogom szólítani egy kicsit, és mindegyik sorozatról beszélünk. Amikor többen állítunk ki, akkor az mindig egy picit eklektikus, sokféle, de úgy éreztük, amikor pár perccel ezelőtt végeztünk a képek felrakásával, hogy most kivételesen úgy valahogy mégis olyan egységes ez a kép, holott több alkotó is állít ki. Mindannyian foglalkozunk más dolgokkal is, nem csak polaroid képek készítésével. Majd mindenki beszél kicsit, kezdjük Etelkával. Itt láthatjuk Etelkának a képeit, nekem van mikrofonom, azt majd te beszélsz. És ez egy kiállítás, ami nem olyan régen volt, az Angyalföldi József Attila Kulturális Központban, abból is láthatunk részleteket, vagy csak abból? Csak abból. A titkos átjáró kiállításból, igaz? Igen. És itt látjuk az eredeti polaroidokat is. Igen, ott nem volt kiállítva, most itt ki van, igen. Hogy született ez a sorozat, Etelka? Nehezen. Jó, nehezen és lassan. Igen, és... Ez két sorozat, a másik az már az előző kiállításon volt. Aha. Kiállítva, ez a második. Ez volt a Fénylány, ez a titkos átjáró, ez 2 év. 2 év a két sorozat. Összesen. És amit itt látunk, a modell az a lányod, ahogy tudjuk, az Evelyn, igaz? Igen. De nem csak a lányodat látjuk, hanem tájképeket is látunk. Lehet tájat fotózni ilyen kis formátummal, mint a Polaroid? Hát lehet, igen, lehet. Hát látjátok. Te is tudod, hogy lehet. Jó, de most a közönségnek beszélni nem nekem. Ahogy látjuk, képnagyítás is van Polaroidról. Ezeket jól megphotoshopoltad? Nem, én nem nyúlok hozzá. Beszkennelem, digitalizálva van, és akkor egy ilyen múzeumarchív savmentes papírra van nyomtatva. Egyébként a kiállításon csak ilyen nagy méretek voltak kitéve. Uh-huh. És ezeket milyen polaroid készülékkel készítettek? Nekem 2 SX70-em van, az egyikben színes fémet használok, a másikban meg fekete-fehér. Nem is tudom, hogy van-e itt SX70-es, majd mutatom. Hát majd hozzuk ki, ezt egy elmaradt. Ez a 70-es évek polaroidja, amit én is előszeretettel használok, és a Polaroid cégnek a csúcsfényképezőgépe volt egészen mostanáig. És igen, tehát köszönöm szépen, Etus. Szívesen. Megyünk tovább. Gergő, te jössz. Királyi Gergő sorozata. 2 részből is áll ez a sorozat, igaz, Gergő? Tehát igazából ez a sorozatom múlt évben készült el, jó részt, és hát az a címe, hogy Dolgom volt, ami egy Barkóczy Noémi szám. Abban az időben volt egy ilyen kis kiégős időszakom, és akkor jelent meg a Noéminek ez a száma, és valahogy teljesen betalált. És ez a szám inspirált ennek a sorozatnak a megalkotására, amiben egyrészt benne van ez a kiégés is, de egyfelől az én befele figyelésem, illetve önismereti utam is benne van. Mert szerintem ez a szám arról is szól, legalábbis én nekem. És hát erre reflektálva készült ez a fekete-fehér sorozat. És aztán készült hozzá egy második sorozat is, mert ez a 2 itt valahogy együtt van, amit összeköt egy kapu. Hát mondhatjuk így is, igen. Ez a másik, ez teljesen új. Igazából egész véletlenül jött az, hogy aranyszínű keletre fotóztunk. Egy workshopon próbáltam ki, és ez volt a legelső kép, amit ezzel az aranyszínű kerettel készült, és így annyira betalált, hogy utána kitaláltam, hogy ezt viszem tovább. És
Hát az első kép után már direkt ilyen spirituálisabb jellegű képeket szerettem volna hozni. Az is lenne a sorozatnak a címe, hogy Csak befelé. Hogyan lesznek a képek spirituálisabbak? Tudok még ilyen kérdéseket feltenni, de a Multi Expo-tól vagy a témától? Hát igazából nem is tudom. Ebben szerintem jelenlét is benne van. Mert tény is való, hogy az összes képem Multi Expo-val készült, tehát több képet fotózok egy képkockára, de sokszor az van, hogy így a hely adja ki azt, hogy mit fotózok le. Volt az is, hogy fejbe elterveztem, hogy mi lesz, vagy hogy hogyan legyen a kép, azok általában így nem szoktak sikerülni, és ezért sokszor így próbálok intuitíve fotózni. Tehát amit itt lehet látni, abban jó részt a saját jelenlétem is benne van. A saját életed, a saját életmódod, a saját utad? Hát, amivel találkoztam. Aha. Igazából, hát hogy mondjam, spirituális téren úgymond nyitott vagyok. Nem mondanám magamat elfogultnak semmilyen vallás vagy irány fele sem, de én azt gondolom, hogy a nagyobb vallások, utak nagyjából ugyanoda vezetnek. És valamennyire volt alkalmam ebbe-abba picit belekóstolni. Nem köteleződtem el semmelyik útirányt se, de úgy gondolom, hogy mindegyiknek megvan a létjogosultsága. És talán valamennyire ezt reprezentálják a képek is. És az a kép, amit kiemeltél, az a kapu, ez talán Tajandörögdön, a templom részlet, Nem. Vagy nem, ez máshol van? Hol van? Nem, ez Mecsek-Nádasdon, ott van egy ilyen kolostorrom. Egy kolostorrom, aha. És ott készült. Plusz egy fa. Aha. Igen. Értem. Hát azért még azt elmondanám Gergőről, hogy ő a legügyesebb közülünk, és imádjuk az ujjacskáit is, mert képes bármilyen workshopon, mert mi szoktunk így összejárunk, és fotózunk együtt, és a Gergő képes bármikor kicserélni egy polaroidot, és visszarakni újra egy ilyen kis mini sötét kamrába. Tehát plusz fénymérővel jár, meg minden ilyenekkel, tehát nem csak úgy kattingat, mint mondjuk én, hanem úgy rendesen belerakja magát ezekbe a képekbe. Szerintem ez látszódik is. Szóval, hogy technikailag is megvannak, ki van ez találva, nem Gergő? Ki, de azért benne van a polaroid varázsa is. Mi a polaroid varázsa? Hát például ez mondjuk közelben látszik inkább, hogy a filmnek vannak ilyen kis hibái, például ez itt nagyon szembetűnő, amik így sokszor hibának tűnnek, de sokszor, legalábbis nekem az esetek többségében inkább csak adott hozzá a képhez. Tehát igazából, amikor alkotás van, akkor nem csak én vagyok benne, hanem a polaroidnak az esetlegessége is sokszor bejátszik. Mondjuk azt a képkupac mennyiséget azt így nem mutatnánk meg, ami nem sikerült. De ez is a polaroid varázsa, de... Hát egy bali repülőjegyet elégetünk, mire ideig eljutunk. De igen. Annyit talán nem. Nem, annyit talán nem. Köszönöm, Gergő. Most idejünk a rózsatolás képeihez, ebbe kell, hogy beszéljél. Köszönöm, Tibor, az instrukciókat. Miről szól ez a sorozat? Csak nem a Balatonról. De természetesen a Balatonról, a nyárról, a szép lányokról szól, igen, a lángosról. Nem. Hát igazából itt ezek képek, ezek körülbelül 2-3 éve gyűltek, és amikor a kiállításról gondolkoztunk, hogy pontosan mit rakjunk ki, én mindenféleképpen egy, most kis túlzás nélkül mondhatom, rengeteg jó kép van nálam még a tarsolyban, de úgy döntöttem, hogy egy homogén
kiállítási anyaggal fogok most bemutatkozni, és két vonalat elegyítettem itt. Van egyrészt egy kollázsos sorozatom, amiről már többször is több fórumon beszéltem, és arról egyszer esetleg majd lesz valamikor egy önálló fullos kiállítás, de most ebből csak 2 raktam ki, és így van. Ezek nem klasszikus polaroid felvételek, hanem én kiegészítettem a polaroid felvételeket egyedi ábrákkal, nem véletlenül vannak azok az ábrák a felvételeken, illetve nem csak a Balatonon készült felvételek vannak a falon. A Balatont az egy ilyen fantázia szónak szántam ebben az esetben, és inkább a vízre szerettem volna koncentrálni, és nem pusztán a vízre, mint ivóvízre, mert az egy nagyon is direkt magyarázat lett volna, hanem inkább egy áramlásra szerettem volna fókuszálni, illetve egyrészt nyilvánvalóan egy lelki áramlásra, de ugyanakkor ebbe van egy energia is, ami egyrészt építeni is tud, és pusztítani is tud. Valamint a vízre, mint panorámára, mint egy távlatokat adó médiumra is gondoltam, amikor ezt a kiállítást összeraktam, vagy ezt a sorozatot összeraktam, ami most a falon van. Külön kiemelném, hogy itt a kis szinopszis mellett találhatóak QR kódok, amelyek szándékosan rávezetnek egyfajta hangulatra, amik a fejemben jártak, amikor a képeket készítettem, vagy pedig összeállítottam. Úgyhogy van egy olyan személyes érintettség is, nem részemről, hanem Tibor részéről is, amikor ezekkel a képekkel megvoltam, és megmutattam online a társaimnak, akkor Tibor mondta, hogy bizony ez a 3-ashoz neki van egy személyes története. Ez ugye Balatonfüreden készült, és a pajtás hajó elsüllyedésének az emlékműve van középütt, ami az 50-es években, a Rákosi korszakban süllyedt el ez a hajó, és ez egy nagyon nagy tragédia volt, nagyon sokan meghaltak benne. És nagyon jól mutatta azt, hogy működött a Rákosi rendszer, hogy működik egy diktatúra. Eltitkolták ezt a balesetet, miközben tényleg rengetegen meghaltak, köztük a nagypapámnak a testvére. És a nagypapám is jelen volt ezen a hajón. És készítettem egy interjút a nagypapámmal ezzel kapcsolatban, és megírtam egy novellába, ami megjelent a Balatonfüredi irodalmi folyóiratban, a Tempelvölgybe. Azt hiszem az egyik QR kód arra nem, sajnos végül nem. Mindegy, akit érdekel, annak átküldöm ezt a novellát. De ezt odaadtam a Tominak, amikor ez az egész készült, meg sokat beszéltünk erről, hogy ott mi is történt, és milyen az, amikor egy diktatúra negatív híreket eltitkolja a polgárai, vagy a nép előtt, úgymond. Azt azért még magamról elmondanám, hogy én fotóriporter vagyok, és riportalapon gondolkozom. Ez azt jelenti, hogy én nem szeretem a megrendezett eseményeket, hanem szeretek bekapcsolódni egy adott történetbe. És mindegyik kép, ami itt szerepel, azok mind olyan történetek, ahol én jelen voltam, és nem beállított felvételekről van szó. És amikor a Tibor ezt a történetet elmesélte, illetve volt alkalmam belehallgatni a nagypapája által előadott történetbe is, akkor úgymond ráerősítette erre az utólagos riporteri szemléletemre is ez a kis történet. Úgyhogy köszönöm, ezt szerettem volna mondani. A QR kódokra érdemes ráklikkelni, mert ott zenék vannak, ami behúz ebbe a világba. A következő sorozat, köszönöm Tomi, a Sólyomé lesz. Sólyom Nagy Zoltán verseit és polaroidjait látjuk itt. Sólyom, elmondanád, hogy pontosan mit látunk itt? Mit látunk a képen? Képeken. Meg a versek. Hogy jönnek ezek a versek a képekhez, meg stb. Hát én is afféle versfaragó ember volnék, inkább dalokat írok, mint verseket. És akkor ezek a saját dalaimból részletek, amelyeket úgy gondoltam, hogy a képekhez passzolnak. Nem a képekhez írtam a
tehát nem a versekhez akartam képet készíteni, hanem a képkészítés során és inspirálódva egyértelműen a mester úrnak a gondolataiból. Ne, hát ez most ez így van. Hát ezt tisztelem a mindent, amit csinálsz tényleg. Szóval szerintem egy nagyon jó dolog így párosítani, valahol mindenki most tényleg efféle képeket rakott ki. Bocsánat, hogy közbeszólok, csak nem olyan régen jelent meg Solyomnak egy nagyon szép verses kötete, amit egy óriási nagy fa alatt mutattunk be együtt, és azt is ajánlom a figyelmetekbe. Ennyi. Most elfogyott, dolgozom a bővített kiadásán. Szuper. És hát kértem a Tibrot, ugye, mert így kell, Tibrot, írjon hozzá egy kis ajánlást. Na, szóval a képekről. Budapesten készült, ugye Csodaszarvas legenda, eszembe jutott, hogy van arról több versem is, Szentendre, ami nagyon inspiráló, ugye mindannyiunknak ott volt az első workshop, amikor belecsöppentem ebbe a világba. Ez egy olyan önismereti tanításról készült, kicsit ilyen amatőr színi előadás elkapott pillanata. Szerintem jól sikerült, ahol a lélek dolgaival foglalkozunk erősen. Az melyik? Ez itt fönt. Ugye ez fönt nálunk az emeleten, Aha. ugye az ősforrás iskolában. Igen. Ez az Everness Fesztiválon készült, a jurtára van rávetítve egy ismerősöm által készített kis dia, színes dia, és ő aztán ott színezte a világot, és szerintem ez egy nagyon jól sikerült kép. Ez a napszarvas találkozón készült egy tűznél, ahogy ott a fények úsznak Éjszaka. az estében, igen. Görögországba készült a kedves feleségemmel való utazás során. Ez egy fának a törzse, amiben nem nehéz belelátni egy alakot, egy arcot, és a végén, ez hol készült? Svájcban készült, már nem emlékszem melyik városban, talán Bernben, ahol egy szobor mellett ott volt egy koldus, és éppen evett valami kis adományos műanyag tálból, és az ott nagyon, nagyon komoly volt minden szinten. Hát nyilván jó lenne, az ember mindig hordaná magával ezeket a hatalmas gépeket, de hát nem lehet. Néha céllal, néha csak úgy érzésre teszem el, és hogyha olyan alkalom van, és úgy gondolom, hogy az élet ad nagyon sok lehetőséget, akkor lehet jó képeket csinálni. Hát nekem is rengeteg van, ami ugye soha nem lesz kiállítva, mert nem sikerült, de ez a Polaroidnak a varázsa többek közt, ahogy Gergő is mondta, hogy biztos, hogy más lesz, amit szeretnénk, általában nem hozakodunk elő vele, de hogy az ember gyakorolja, akkor jó eredményeket tud elérni a 100%-os sikerben, és mindig több, mint amit gondolnánk. Úgyhogy így a versek, dalok mellé raktam ezeket a képeket, vagy ahogy egymást megszólították, és köszönöm szépen, hogy itt lehet a többiekkel együtt. Köszönöm, Sólyom. Ritling Tomi. Ritling Tomi csak fotókat állított, csak polaroidokat, versek nélkül, de mindegyik egy történet, nem? Igen. Elmesélnéd, hogy mi ez a történet? Ezek alapvetően tárgy, illetve tájképek, amik többségében képpárokat alkotnak, és mindegyik egy hangulatot, gondolatot akar átadni. Az, hogy mit, az a befogadóra van bízva, mert ahogy David Lynch a filmjeiről, én a képeimről nem szeretek beszélni. Nagyon jó. De miért polaroidozol? Akkor beszélj arról, Tomi. Nem tudom, nekem ez egy ilyen gyerekkori becsípődés volt, hogy amikor a filmekben mindig láttam a polaroidot, akkor az így elbűvölt, hogy kijön a kép is, így ott van előtted. És emlékszem, úgy kezdődött az egész, hogy mentem a MediaMarktba valami random dolgot venni, és akkor megláttam, hogy ott egy Polaroid kamera, One Step 2, és akkor így néztem, hogy fú, van még Polaroid kamera, lehet kapni?
és akkor gyors rákerestem, hogy lehet a filmet is kapni, és akkor ott rögtön megvettem. 2 pak filmmel, kimentem a parkolóba elléni az elsőt, botrányosan rossz képek lettek, de a mai napig megvannak, és gyakorlatilag hát ez kb. 3 éve volt, és azóta tart a szerelem. Akkor ne is mondjunk semmit ezekkel a tájtpárosításokról, mindenki nézze meg, Igen. gondoljon, amit akar. Beszélnek ők magukról. Jó, oké, értem. Ritlin Tomi képhelyi ott vannak, köszönöm. És akkor az utolsó. És akkor elkérném a mikrofont, mert ugye eléggé one step-el, vagy ilyen stand-up-olva toltad eddig, Tibor, és így úgy gondoltam, hogy interaktívvá tesszük akkor a te bemutatkozásodat. Kérek szépen mesélj a Nagyváradon készült képeidről, miért mentél Nagyváradra, és miért pont ezeket a képeket készítetted? Igen, Nagyváradon most van éppen egy kiállítás a Püspöki Palotában, ami egy ilyen omás kiállítás Hamvas Bélának, amin 31 művész vesz részt, én vagyok a 31. Én nyitottam meg, én írtam a megnyitó szöveget hozzá, meg mindent, és a 3 Polaroid sorozatom van, ami Hamvashoz kapcsolódik, ezt ott megnézhetik, és amikor ez a kiállítás ott megnyílt, akkor a feleségemmel elhatároztuk, hogy meglátogatjuk a nagyváradi zsinagógákat, ugyanis a nagypapám, Weiner Manu, és a nagymamám, Schwarz Terézia, ők nagyváradi zsidók voltak, akik aztán Budapestre költöztek, és a neológ zsinagógának és az ortodox zsinagógának látjuk itt néhány ablakát, amit ezzel a géppel készítettem, ez a legújabb Polaroid gép, ami annak az SX70-esnek, vagy egy kicsit a technikáról is beszéljünk, így a nyomába léphet szerintem. Ez végre nagyon sok lehetőséget ad arra, hogy belenyúljunk a képbe. Engem már az is elbűvölt, amit a Ritlin Tomi mondott, amikor így összetudtuk a telefont izgatni így Bluetooth-on a Polaroiddal, ebben meg már lehet ilyen képeket is csinálni, meg még sokfélét, és ez a technikai része, mert azért nem mindegy, hogyha egy kocka 1000 forintba kerül, hogy az milyen lesz ez a kép, illetve hogy meg tudjuk-e ismételni azt a képet. Amiket most itt láttok tőlem, én más képeket is hoztam, de Rózsa Tomi jogosan lebeszélt róla, hogy azokat kirakjam. Itt most csak olyan képeket látok, ami valamilyen vershez kapcsolódó Polaroid. Tehát vagy akkor készítettem, amikor a vers készült, vagy a Polaroidot készítettem a vershez, vagy a Polaroidhoz írtam verset. Én ugye költő vagyok elsősorban, és hát így születtek. Ez a 2, ami itt van a hátam mögött. Ezek a legfrissebbek egyébként, ezeket Görögországban készítettem. Itt azzal játszottam, hogy Polaroid a Polaroidban, tehát hogy össze tudom rakni a 2-t, mennyire látszódik, mennyire nem. És az egyik az Akropoliszon, a másik a Byron Úsznyiment. Most párat nem mindet, de párat megmutatok belőle, el tudjátok majd szerintem olvasni a nagyon hülye írásomat. És a Byron Úsznyiment, ez abban az öbölben van, ahol Patrasnál ott van ez a híd, és a túloldalon ment el Byron úszni, amikor a görög szabadságharcban részt vett. Byron ugye abszolút egy példakép számomra, elmegy meghalni a görög szabadságharcra, és végül egy szúnyogcsípésbe hal bele. Szerintem nagyon jellemző egy költőre, egy ilyen nagy... És ez így hangzik ez a vers, hogy amikor Byron Hellászba hajózott, sima volt a tenger, és felhőtlen az ég volt. Amikor Byron érkezett, kaland volt az utazás, és létkérdés a szabadság. Amikor Byron lehorgonyzott, voltak még szent ügyek, amiben költők hihettek. Amikor Byron kikötött, volt remény arra még, hogy Európa más lehet. Amikor Byron partra lépett, műértő barátai elhívták, hogy ősi romokat nézzenek. Mikor Byron ezt meghallotta, nagyot nevetett, legyintett, a múltat meghagyom nektek. Amikor Byron ezt mondta, kacagott, majd komolyan hozzátette, most pedig úszni megyek. Amikor Byron úszni ment, egy apró szúnyog már érlelte a csak neki szóló végzetet. És akkor hát, miután úsztam ott egyet, ahol Byron, ezt így beírtam ezt a verset, és készítettem hozzá ezt a képet. Ez nagyon hosszú vers, ezt most nem olvasom fel, az Akropoliszról szól, meg arról, hogy Európa hogyan esik szét.
Mivel méhészkedek is, ezért miközben a méheket binge-izem, néha polaroidozok, és akkor ilyen eléggé intenzív a méhekkel való munka, ezért haikukat vagy rövidebb verseket írok mellettük, mert különben megesznek. És akkor az építőfürt az a méheknél az, amikor összekapaszkodnak és együtt dolgoznak és hoznak létre valamit, mint ahogy ez a Polaroid Workshop is ezt teszi. És majd elolvassátok, ez a vers a megszabadulásról, ezt igazából nagyon régen írtam, 2007 körül, és akkor kezdődött a kapcsolatom a méhekkel. Ez úgy volt, hogy egy méhecske, még szegedi egyetemista voltam, így kopogtatta az ablakot, elkaptam egy gyufás dobozzal, és kivittem, és kiengedtem, és akkor írtam ezt a verset, hogy skatujában mély döng, még nem tudja, hogy a szoba börtönéből ez a csengő magánzárka menti meg. És akkor jöttem rá, hogy ez tulajdonképpen ránk emberekre is igaz, hogy ebben a testben, ebben a skatujában döng a lelkünk, és még nem tudjuk, hogy ennek a létezésnek a börtönéből éppen ez a csengő magánzárka ment meg minket. A Gumba dala, ez Etusnak a kedvenc, ezt a Búbánatvölgybe írtam Baláska barátommal egy közös sétán, és az úgy hangzik, hogy az állatoknak nem vagyok eléggé állat, a növényeknek nem vagyok eléggé növény, emelem kalapom, üdv rossz ítéletek, és ostoba tévesz még, spóráimat hordja a szél. Hát gondolom érthető. Ez egy sokkal több képből álló sorozatomból csak egyet raktam ki. Az őszi kék Arany János tölgyeiről szól, meg az őszi kékről, meg arról nem olvasom fel. És befejezve és visszatérve ez a sorozathoz, ugye ez a nagyváradi zsinagógákról, meg így a nagypapám és a nagymamámhoz való kapcsolatomról szól. A Schwarz Terézia nevelt engem kiskoromban, mint igazi jiddisebb máma. A Weiner Manó, a nagypapám, ő ugye nem élte túl Auschwitzot, ahogy a többi családtagunk se, és csak apukám meg a nagymamám. És akkor, amikor ezt a sorozatot ide készítettem, akkor jöttek a hírek Izraelből, október 7-én, és ami nagyon megrázott engem, ezért raktam ezt a verset mellé, amit egyébként még 2015-ben írtam. Ezek a versek egyébként mind benne lesznek a készülő kötetemben, készülő verses kötetemben. Ez a vers, és ezzel fejezem be, hogy ezt felolvasom. Ja, csak annyi még mielőtt befejezem, hogy ezen a képen az ortodox zsinagógában vagyunk, és Virág ötlete volt ez a kép, a feleségemé, aki beült oda az egyik oldalra, és mondta, hogy Tibike, ezt fotózza le. Ezzel a géppel csináltam ezeket, sötétbe fotózni, meg ilyen fényeket, egyébként polaroiddal mindig nagyon nagy kihívás, azért jó cucc ez, hogy lehet. Például ez a másik, ez a neológ zsinagógának a kupolája, ezt már több egyszerre fotózom be, és szerintem most sikerült. Ez pedig a fekete sas árkádoknak egy részlete, tehát ez nem a zsinagóga, ez összes többi igen, de ezt is egyébként zsidók készítették. És akkor Virág oda beült, és elkészült ez a kép, Etus szuperül kinagyította, itt láthatjátok. És mielőtt a verset felolvasom, itt szerintem az én feladatom megemlíteni, hogy a itt látható képek megvásárolhatók. És abszolút. Tehát, hogy úgy kijött, hogy tök jó lett, vagy ott véletlenül lett ez a kép fehér valami, ami olyan, mint egy angyalszárny, vagy egy aura, vagy nem tudom micsoda, bármit bele lehet látni. És amiről itt korábban a többiek beszéltek, hogy a Polaroid teli van ilyen véletlenekkel, Solyom is említette, Gergő is, mindannyian beszéltünk erről, igazából ezért szeretjük ezt a formátumot, meg másról is fotózunk mindannyian. És ez meg zsidó, és akkor ezt az izraeli áldozatok emlékére ajánlom most azt, hogy ezt így felolvasom nektek. Nagyon messzire visz a Polaroidtól, de ezekhez a képekhez kapcsolódik. Vajon túl lehet-e lépni, és meg lehet-e haladni? Túl gyűlöleten, és túl félelmeken. Lehet-e élni túl haragon, és túl izzó emlékeken? Tűnődtem épp, amikor az állomásnál megállt a vonat, és egy férfi rám kiáltott. Ez meg zsidó. Rohadt büdös zsidó.
és felszállt. Majd leült, pontosan velem szemben, most is itt ül, néz, gyűlöl. És sem ő, sem pedig én nem tudjuk, hogy most éppen miért. Mit tehetnék? Valaki néz, valaki vár, mindenki más elfordul. Ha szól, szóljak, ha üt, üssek. Tartsam-e az arcom másik felét is már. Úgyhogy ez így összekapcsolódott ez a három dolog. Köszönöm szépen, hogy meghallgatotok minket. Vigyétek ennek a kiállításnak jó hírét, ez még egy hónapig itt lesz. Bárkit el lehet hozni, meg lehet nézni. Fogunk itt még tartani szerintem workshopot addig, amíg fenn van a kiállítás. Lehet hozzánk csatlakozni, ki lehet próbálni ezeket a polaroidokat. Érdemes szerintem bárkinek. Van sokféle belőle, amit különböző helyzetekben lehet használni. Itt vannak az alkotók, kérdezzetek tőlük, beszélgessünk, hoztunk bort, igyatok velünk bort, meg chips, meg minden. Úgyhogy maradjatok velünk. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek. És köszönöm, amit akartam mondani, így járunk, amikor fölteszek egy kérdést egy költőnek, és elindulunk Ából, és a végén kikötünk az ABC végén. De köszönjük szépen, Tibor, és én akartam mondani, hogy a kiállítást akkor ezzel megnyitottuk, és akkor lehet velünk beszélgetni, és hogy asszottuk a büfében. Köszönjük, hogy eljöttetek. Köszönjük.